Sziasztok! Ó, sziasztok! Sziasztok! Gyertek ebédelni! Megyünk! Késztünk? Á, dehogy! Gyertek! Sziasztok! Szia! Anyu, kimehetünk játszani? Persze, hogyha megettétek az ebédet. Ezt már nem kérem. Én sem. Megettük. Építsünk hónyuszit. Jó, nekem is. Ez azt szerintem is nem. Nekem is, nem szerintem is. Ti már várjátok a Jézuskát? Ó, én igen. Nagyon. Én is. Ti várjátok? Én igen, én is. Na és te, kis kígyó, te várod? Igen, nagyon várom. Gyertek be, azt mondta anyu. Én sem tudom miért, de azt mondta, hogy gyertek be. Megyünk. Jó. Sziasztok! Bontsátok ki a saját ajándékotokat. Jó. Ez az én ajándékom. Szívem, ezzel ki tudjuk festeni a szobánkat. Igen, nem mintha szeretném rózsaszínnel. Ebből tudunk hárman enni. Fú, de klafáltunk. Jaj. Fú, ez egy magnó. De jó zene jön ebből. Szép, kellemes. Kicsim. Most te jön. Én? Jó. Fú, ez az enyém. De jó. De jó kis plusz. Ez az enyém. De jó játékok. Anyu, ez a tiéd. Tessék, ilyen, ez az enyém. Nagyon köszönöm, mert régóta szerettem volna egy ilyet. Most már nem fogok fázni. Jó, ez az enyém. Fogyhatok. Gyerünk! Hey! Jó! Jaj! Öcsém! Most megálltam. Siklok, mint a szél. Vagyis hát a szél nem siklik, de... Szerintem inkább álljuk körbe a fát. Jó, álljuk körbe. Az ajándékokat rakjátok ide. Gyere, Betty! Megyek! Gyere, anyu, mindenki jöjjön! Nehogy lemaradjatok! Én is! Arra gondoltam, hogy furiázhatnál, Betty. Én is tudok, meg én is. Jó, akkor együtt furiázzunk. De akkor egy karácsonyi dalt, persze. Mindegy. Persze. Én is megnézem. Itt tanultatok.
Nektek is sok boldog karácsonyt és sok ünnepeket!